Jól ismert a mozdulatsor azoknak, akik gyakran használják a budapesti metrókat. Vagy jegyet lyukasztunk, vagy a béletünket mutatjuk fel. Ez két év múlva már a múlté lehet. A budapesti közlekedési központ tervei szerint ugyanis kivonnák a forgalomból a papíralapú béleteket és jegyeket, a helyüket pedig műanyag kártyák vennék át, amiket az elektronikus kapuknál kellene odatartani a leolvasó készülékhez. Én amikor gyerek voltam, akkor metróban mindenhol ilyen elektronikus kapu beléptető volt, és amikor azt felszámolták, az egy nagy vívmány volt, hogy ez a haladás, hogy már nincs ilyen kapu. Most visszatérünk ugyanoda, hát ez így van. És ilyen modernizálódni arra szükség van, szóval ez így valamilyen szinten jó, hogy ilyen kártyás lesz. Csak egyszer kellene megvenni a műanyag kártyát, utána akár otthonról az interneten keresztül is meg lehetne hosszabbítani a béletet. Drága. Legtöbbször ez jut eszükbe az utasoknak a tömegközlekedésről. Az új rendszerrel igazságosabb tarifákat ígér a BKK. Bevezetnék ugyanis az időalapú jegyeket, és megszüntetnék az átszálló jegyet. Vagyis például egy 20 perces jeggyel is bármennyiszer át lehetne szállni. Az utasoknak nem kell majd azon sem törniük a fejüket, hogy milyen jegyet vagy béletet vegyenek, a legkedvezőbb tarifát kapják. Ez úgy lehet, hogy elkezd az ember utazni, eleinte nyilván jegyeket használ, ha eléri a napi jegy árát, akkor még napi jegyet számlázunk neki, de onnantól kezdve ingyen utazik aznap. Hogyha eléri a heti jegy árát, akkor mi a heti jegyet számlázunk neki, és aznap, vagy azon a héten már ingyen utazik a tömegközlekedésen. A rendszer kiépítése jövőre kezdődhet meg, és 2014-től működhet. Csak hogy közben meg kell oldani a BKV pénzügyi gondjait, a társaságnak 70 milliárdos adóssága van. Január végéig 9 milliárdot kellene törleszteniük, de nem kapták meg az államtól remélt 32 milliárdos normatív támogatást. Vitézi Dávid szerint az ilyen tervek bizalmat ébreszthetnek a hitelezőkben. A budapesti közlekedési központ szerint az új rendszerrel a blitzelőket teljesen ki tudják majd szűrni, a műanyag kártyák ugyanis gyakorlatilag hamisíthatatlanok lesznek. Ezért szerintük a 15 milliárdos beruházási költség, amiben az új rendszer kiépítése kerül, hamar megtérülhet. A TV2-t Sütő Balázs tudósította.